A leendő középiskolásokat várták a déli ASC Berecki Máté Mezőgazdasági és Élelmiszeripari Technikum szakképzőiskola nyílt napján, október 15-én kedden. A kisdiákok nem csak az elméleti, hanem a gyakorlati oktatásba is betekintést nyerhettek, így mind a 3 ágazat bemutatkozott. A gépészeti, a kertészeti és a sportképzések is népszerűek a felvételizők körében. Csaknem 300 érdeklődőt vonzott a Berecki Máté Mezőgazdasági és Élelmiszeripari Technikum szakképző iskola nyílt napja. A fiatalok és a szüleik átfogó tájékoztatást kaptak az intézményben jelenleg tanulható mindhárom képzési területről. A látogatók közül akadtak olyanok, akik jelentkezési lapukon akár több helyen is a Bajai intézményt jelölték meg. Elsősorban azért látogattam ide, mert az első helyre a rendvédelmet írtuk be, második helyre meg a mezőgazdasági képszerelőt. Az idén 120. évfordulóját ünneplő intézmény jelenleg 400 diák tanulmányainak ad otthont. Az 5 és 3 éves képzések megalapozzák a szakmai tudást, amelyre később szükségük lehet a munkaerőpiacon, mondta Koch Zsuzsanna, az intézmény vezetője. A Déli Agrárszakképzési Centrum 2022-es megalakulása óta már a középiskolai tanulmányaik alatt elkezdhetnek dolgozni a duális képzésnek köszönhetően a fiatalok, tette hozzá. Akkor egy szakképzési munkaszerződéssel a duális partnernél tudnak dolgozni. A szakképző iskolások 2 éven keresztül, ez bruttó 100 000 forint, nettó olyan 80 000 forint körüli ösztöndíjat kapnak végig, tehát a nyári időszakban is, egész a tanulmányi idejük végéig. Nem csak a mezőgazdasági, hanem a rendvédelmi szakon is élhetnek a különleges ösztöndíjjal. Az intézmény nemrég csatlakozott a Honvéd Kadét programhoz is, amelynek az a célja, hogy a haza szeretetére és védelmére tanítsa a fiatalokat. Az intézményben tanulók számán jól látszik, hogy népszerűek a képzések. Nagyon jó tapasztalataim vannak ebben az iskolában, igazából a tanárok is nagyon segítőkészek, a diákok is nagyon segítőkészek a 9-esekre való tekintettel. Szorgosak, minden, ami lehetséges és ami várható a középiskolától, az megtalálható itt. A végzős diákok az iskolában rendezett programokat, lehetőségeket és közösséget is kiemelték, és azt is elmondták, hogy szívesen emlékeznek majd vissza az ott töltött évekre.